A most következő történet, a heti napló története bejárta a világsajtót. Megmondom őszintén, jó érzés, nagy érzés volt látni a BBC és a Sky News adásában, hogy ki van írva, hogy az ATV heti napló felvételei és részletet közölnek a mi filmünkből. Beresz Péter kollégám 2 évvel ezelőtt a TikTokon figyelt fel egy idős hölgyre, Lili Ébertre és dédunokájára, Dóra, akik a nácik rémtetteiről és családjuk történetéről beszéltek szinte napi rendszerességgel. Nagyon szépen, hülyen és megrázóan mesélte el Lili, amit átélt. Akkor még csak pár 10 000 követőjük volt, amiből több 100 000, majd több millió lett szempillantás alatt. Ebben a tematikában a pár hónap híján 100 éves Lili Ébert, a világ leghíresebb tiktokere. Sok tini popstárnak nincsen annyi követője, mint neki és dédunokájának. Most következik egy nagyon különleges történet, aminek kicsit részesei vagyunk mi is, az ATV és a heti napló is. Történt, hogy egy bonyhádi régiségkereskedő a raktárában régóta szunnyadó egyik papírdobozban egy legalább 100 éves zsidóbibliát talált, belelapozott és talált benne egy aláírást és egy nevet. Nézte, majd eszébe jutott a heti napló és Peti filmje, és összeállt neki a kép. És ami történetünk, ez a csodálatos történet innen kezdődik. Szól a kakas már, majd megvirjad már. A dal, amit most hallanak, egy réges-régi zsidó népdal. A címe Szól a kakas már. Az Isten és a zsidó nép kapcsolatáról szól. Drónkamerán közben a 14 000 lelkes Bonyhád városát mutatja. Azt a várost, ahol 79 évvel ezelőtt több mint 1000 zsidó élt. Aztán jött a náci megszállás és az azzal együtt járó holokauszt. Az egykor virágzó zsidó élet emlékét mára csak emléktáblák őrzik. A neológ zsinagóga ajtaja zárva van. Az ortodox zsinagóga épülete pedig mostanra már csak egy használt bútoráruház. Sárga lába, kék a szárnya. Ehhez a népdalhoz viszont egy legenda is kapcsolódik. Az elbeszélés egy természetjáró nagykállói rabbiról szól. Történt egyszer, hogy erdőt mezőt járva egy csodahangú pásztorral találkozott, aki éppen ezt a dalt énekelte. A rabbinak pedig annyira megtetszett, hogy azt kérte a pásztortól, tanítsa meg, cserébe aranyat ad neki. Így lett, a juhász egymás után újra és újra énekelte a dalt, a rabbi pedig megtanulta. Viszont amikor az üzlet megköttetett, a pásztorfiú örökre elfelejtette a dalt. Tied leszek már. Micsoda madár, de micsoda madár, kék a lába, zöld a szárnya, engem oda vár. Várj, madár. És ugyanezt a dalt énekli most a 99 éves Lili Ébert egy londoni kórházban. Hihetetlen, hogy még mindig emlékszik rá. Várj, babám, várj, te csak mindig vársz. A jó Isten neked rendel, tied leszek már. És nézzék, milyen boldog most Lili. A kezében lévő zsidó bibliát pár másodperccel ezelőtt kapta kézhez. Béla testvéréé volt. Most meg kéne mutatnom a kisfiú fotóját, de nem tudom, ugyanis nem maradt fenn az emlékéből semmi. A 13 éves fiú Auschwitzban halt meg. Lili 20 éves korában látta őt utoljára. Még a születési anyakönyvi kivonata is megsemmisült, halotti bizonyítványa nincs. De nézzék, ebben a kis könyvben ott van a kisfiú aláírása és a pecsétje is. Béla már nem csak Lili emlékeiben él. Egészen pár héttel ezelőttig mindenki azt hitte, hogy ez a könyv is megsemmisült, de nem. Most a heti napló segítségével a család visszakapta ezt a könyvecskét. Mindjárt látni fogják, mekkora utat tett meg Béla könyve, és biztosan kíváncsiak arra is, hogy mi történt Lilivel, miért van most kórházban. Ígérem, hamarosan mindent elmesélek sorban, de ez a történet kivételesen nem Londonban kezdődik. A helyszín a Liszt Ferenc nemzetközi repülőtér, vasárnap délelőtt. Lili Ébert dédunokáját, Dovot és édesanyját, Lili unokáját, Ninát várom. Telefonomon végigkövetem a repülőjük útját.
A kezemben lévő tábla csak amolyan kedves vendégváró gesztus, enélkül is messziről megismernénk egymást. Az első riportunk óta sokszor és sokat beszélünk telefonon, ha pedig Londonban járok, mindig meglátogatom őket, nagyon szeretem ezt a családot. Egy hónappal ezelőtt Dov lelkesen hívott fel. Azt mondta, hogy egy magyar régiségkereskedő fia írt egy levelet, amelyben az állt, hogy szerintük találtak egy régi zsidó bibliát, egy tórát, és meg lehet, hogy Lili testvérének, Bélának a kézzel írt neve és bélyegzője szerepel a lapok között. Ők is látták a heti napló korábbi riportjait. A telefonomon az utolsó fennmaradt családi fényképet nézem az Engelmann gyerekekről. A család orvosa Litzman doktor készítette. A lányok Lilit kivéve mind egyforma ruhában vannak. Ő a még most is Izraelben élő Piri. Alatta a masnis kislány Berta. Hátul a magas fiú Imre. Ott középen a legidősebb gyermek Lili, és jobb oldal pedig René. De Lilinek volt még egy testvére, Béla, aki hiányzik erről a fényképről. A fénykép iskolaidőben készült. Képzeljék, a 13 éves Béla annyira vallásos volt, hogy nem akarta kihagyni a tóra tanulmányait. Bármennyire is könyörögtek a szülei és a testvérei, hogy maradjon a fényképezésre, a kisfiú kirohant az ajtón, és inkább a zsidó iskolát választotta. Ebben a percben szálltak le. Nina és Dov most csak is Béla könyve miatt utaznak Magyarországra. Olyan értékes ez a Biblia, hogy nem bíznak a postában. Az a biztos, ha ők jönnek érte, és ők viszik haza Lilinek Londonba. Hi. Szia, Peti! Szia, hogy vagy? Hungary. How are you? Jó újra látni. Jó újra látni, Peti. Örülünk, hogy itt lehetünk. Nincs sok időnk, holnap késő délután már indul is vissza a repülőnk. Ez alatt kell megjárnunk Bonyhádot, de mindenek előtt egy gyors városnézés. Sajnos Lili nem tudott eljönni, nagyon idős már, decemberben lesz 100 éves. A tavalyi forgatásunk óta sokat romlott az állapota. Kapott egy sztrókot, ami miatt elvesztette a látását, de képzeljék, a család sosem hallotta még őt emiatt panaszkodni. Lili mindennapjai ugyanolyan pozitívan telnek, mint idáig. Most azért van kórházban, mert eltört a lába. Felkeressük a Dohány utcai zsidó negyedet, és bevásárolunk a helyi kóserboltban. Bonyhádon a helyi zsidó közösség eltűnésével ugyanis a kóserboltok is eltűntek. A család viszont szigorúan csak is kóserételeket fogyaszt, hamar megtelik a kosár. Majd készül is az első TikTok videó zsinagógához közeli holokauszt emlékműnél. Dovval kicsit nehéz város nézni, úton útfélen megismerik őt a fiatalok a TikTokról. Aztán irány a Dunapart. A Dunaparti cipőknél közösen emlékezzünk meg a II. Világháború alatt Dunába lőtt zsidókról. A 20 éves fiú meretten nézi a díjnyertes emlékművet. Mai napig nem tudjuk, hány ártatlan ember vesztette itt az életét. Itt is készül egy TikTok videó. De most már muszáj elindulnunk, hosszú az út. Amíg mi Bonyhádra tartunk, elevenítsük fel gyorsan Lili Éber történetét, amit 2 évvel ezelőtt itt a heti naplóban ismerhettek meg. Lilit akkor 97 évesen első magyar stábként látogattuk meg Londonban. Engelmann Lívia 1923-ban született, Bonyhádon egy 6 gyermekes ortodox zsidó család legidősebb lányaként. Édesapja Engelmann Áron még a deportálások megkezdése előtt tüdőgyulladásban halt meg. Sírja ma is Bonyhádon nyugszik. Ez volt az otthonom, és azt elzsabolták. Lili csak 20 éves volt, amikor a nácik megszállták Magyarországot. Édesanyjával, öccsével és 3 húgával együtt a bonyhádi gettóból Pécsen át Auschwitzba deportálták. A megérkezés követően személyesen találkoztak a halál angyalának is nevezett Mengele doktorral, aki döntött. Édesanyja, Nina, Berta és Béla testvérét azonnal a gázkamrába küldte. Lili ekkor látta őket utoljára. Elbúcsúzni sem tudott tőlük. Mengele életben hagyta Lilit, Pirit és Renét. Kényszermunkára küldte őket. Ezután kezdődtek a megalázkodtatásokkal teli mindennapok. Lili ekkor megfogadta, ha túléli a tábor borzalmát, ő elmeséli a világnak, mi is történt ott valójában. 4 hónapot töltöttek Auschwitzban, majd egy Lipcséhez közeli fegyvergyárba szállították húgaival együtt. Egészen az amerikai csapatok megérkezéséig ott dolgoztak. Ez a kis érem. Hihetetlen, de ez az aranynyaklánc túlélte a tábort. Lili édesanyjáé volt, mai napig viseli. De a meghökkentő események itt nem érnek véget. Now, there you can see Lily. Az amerikai csapatok operatőrei megörökítették azt a pillanatot, amikor Lili a Svájcba tartó vonatára várt a többi menekültársával együtt.
Az indulás előtt egy katona lépett hozzá, aki papír hiány egy bankjegyet vett elő, amire azt írta: Good luck and happiness. Azaz sok szerencsét és boldogságot. Lili történetét a dédunoka Dove segítségével az egész világ megismerte. A fiatal fiú fáradtságot nem ismerve kutatja mai napig a család történetét. A koronavírus járvány kitörésekor Lili nem tudott iskolákban, egyetemeken előadást tartani, ezért az akkor 17 éves Dove felvitte a dédnagymamát az internetre, a TikTokra. A videók hatalmas sikert arattak, mert amikor Lili megszólal, a világ elhallgat egy pillanatra. Mai napig minden kérdésre tabuk nélkül válaszol. Történetük az egész világ sajtót bejárta. Amerikától kezdve Európán át, Ausztráliáig mindenki a magyar származású túlélőről és a dédunokájáról beszélt. 2022. áprilisában ismét meglátogattuk Lilit és családját Londonban, amikor is többek között a Heti Napló riportja után megkapta a Magyar Érdemrend lovagkeresztjét Kumin Ferenc nagykövettől. Soha életemben nem gondoltam, hogy egy kitüntetést fogok én kapni Magyarországon. Még most is előttem van az a mosoly, amit Lili arcán láttam. Februárban pedig 3. Károly brit király tüntette ki a Buckingham palotában. A legnagyobb elismerést kapta, a brit birodalom legkiválóbb rendjének tagja lett. We don't know that many stories about my great grandmother's youngest brother, Béla. Nem sok történetet tudunk Béláról, dédnagymamám legfiatalabb testvéréről, hiszen csak 13 éves volt, amikor Auschwitzba vitték. De van egy számomra nagyon meghatározó történet, amit Lili sokszor mesélt nekünk. Ez mindent elmond Béláról. 1944-ben nyáron az Auschwitzba tartó 4 napos vonatút vége pont egy olyan napra esett, amikor a zsidók böjtölni szoktak. Nyár volt, hatalmas hőség. A 13 éves Béla, annak ellenére, hogy az elmúlt 4 napban nem ivott, nem evett rendesen, úgy döntött, böjtölni fog. Mielőtt megérkeztek volna, egy nappal korábban az édesanyja könyörgött neki a vagonban. Mondta neki: Béla, kérlek, igyál egy kicsit, edd meg ezt a darab kenyeret. De nem tette, mert böjtölt. Ez a történet megmutatja, hogy ő mennyire mélyen vallásos volt. Valószínűleg nem tudta, hogy egy haláltáborba fog érkezni. A 13 éves fiú megtartotta a hitét. Késő délután érkezünk meg Bonyhádra. Amíg Nina és Dove elfoglalják a szállásukat a közeli vendégházban, addig én előre megyek, hogy megismerjem a régiségkereskedő házaspárt. Ők is nagyon izgatottak, sok szervezésbe telt, hogy létrejöhessen ez a mai találkozó. Jó napot kívánok! Jó Berec napot Péter kívánok, vagyok. Brauer Zsolt. Berec Péter. Megkóstolom, elég sós, jó? A Brauer család reggel óta a konyhában robotol, meg annyi étellel várják a fáradt csapatot. Hibátlan. Zsolt több mint 20 éve foglalkozik régiségkereskedelemmel, de ez látszik is, annyi könyv és festmény van a házukban, mint egy múzeumban. Jöjjön Péter, megmutatom a könyvet. Az asztalon pedig ott van már kikészítve a várva várt könyvecske. A holokauszt mai napig fájó emlék a városban lakóknak. Erika és Zsolt örülnek, hogy ezzel az ajándékkal is enyhíteni tudják a hozzátartozók fájdalmát. Egyébként Zsolt édesapja is egyike volt azoknak, akik segítették a gettóba zárt zsidókat. A nyilasok ugyanis megtiltották, hogy a keresztények élelmet vigyenek a gettókba, ezért Zsolt édesapja és nagyszülei vajat csomagoltak újságpapírokba. Azzal dobálták a zsidókat. És közben kiabálta, hogy mocskos zsidó. A nyilasok csak azt látták csupán, hogy Zsolt apukája szitkozódva dobálja a gettó lakóit, de a kőnek látszó tasakokban valójában vaj volt. És hogy honnan van ez a Biblia? Zsolt évekkel ezelőtt egy bonyhádi háznál vásárolt egy dobozkönyvet. Ebből a gyűjteményből származik Béla könyve is. A pontos dátumra és helyszínre sajnos már nem emlékszik. Korábban sokat járt házról házra, hogy átnézze a lakók kidobásra szánt holmiait. A doboz évekig a pincében porosodott, aztán nemrég elhatározták, hozzálátnak a dokumentumok feldolgozásához. Ekkor nézték meg csak alaposabban, mit is vásároltak korábban. A könyvekben nevekre bukkantak. A kutató munkába ekkor beszállt Zsolt és Erika fia is, Teofil, aki most sajnos éppen elutazott, pedig ő vette észre Béla kézírását ebben a könyvben. Mondta, hogy te apa, hát itt van egy ilyen könyv, hasonló név, nem tudja, hogy ez az, azt mondja, ő fogja magát, és megpróbálja megkeresni a családot, és értesíti őket, hogy
van ez a könyv, hogy mit szólnak hozzá, hogy az övéké, nem az övéké, mert hát a név alapján lehetett volna ez teljesen más is, tehát nem volt biztos, hogy ez az övéké. A könyv utolsó oldalán a kemény borító mellett ott van a kisfiú kézírása magyarul és héberül egyaránt. És ott a pecsét is, amit a testvérétől, Imrétől kapott. Körülötte pedig apró firkák. A Tóra a zsidók szent könyve, más néven Mózes 5 könyve. Hétről hétre folyamatosan olvassák, ebből tanulnak. Béla könyve Mózes második könyve, az Exodus. A zsidók egyiptomi vándorlását meséli el. Egyszerűen csoda, hogy fennmaradt. A nácik először a könyveket semmisítették meg, mert azokat semmire nem tudták használni. Amit csak lehetett, elégettek. Ez mégis túlélte a vészkorszakot. Zsolt. Hello. Persze. Nagyon örülünk nektek. Thank you. Köszönöm. Nézd, ott a neve héberül. Engelman. Ugye? Igen. Igen, ott van, hogy Ben-Sion Engelman. Ez az egyetlen, ami igazolja számunkra, hogy Béla valóban létezett. Hiszen nincs meg a születési anyakönyvi kivonata, még egy fotónk sincs róla. Lili nagyon örült, amikor elmeséltük neki, hogy megtaláltuk Béla könyvét, és hogy hamarosan a kezében foghatja. Nagyon boldog volt. Természetesen fáj neki, hogy meghalt a testvére, de ez mégis különleges emlék a számára. Csak ez. Annyira hihetetlen. El sem hiszem, hogy mi itt ülünk és találkoztunk önökkel ma, hogy megkaphatjuk ezt a könyvet. Őrület. Ezt nagyon szívesen adjuk a Lili néninek, és egyszerűen nem is tudunk mi semmit mondani, mert lehetetlen, hogy egyáltalán ez meglen, és itt van nálunk. Köszönjük. Az egész családunknak nagyon sokat jelent. Korán kelünk másnap reggel. A zárva tartó neológ zsinagógába tartunk. Velünk tart egy törzsgyökeres bonyhádi lakos is, Hetesi Beáta. Bea azt meséli, hogy a városban lakóknak Lili Ébert példakép. Szeretetre, emberségre és megbocsátásra tanítja az embereket. Bea a kedvünkért még a zsinagóga kulcsát is megszerezte. Dova zsinagógában imádkozik. Azért jött ide, hogy megmutassa, a nácik nem nyertek. A zsidóság bizony ma is él. Nem sikerült őket eltüntetni a földszínéről. Dédnagymamája túlélte a holokausztot. Lilinek 3 gyermeke, 10 unokája és 36 dédunokája van. A nácik pont ezt akarták megakadályozni, de nem sikerült. A 20 éves Dov most abban a városban imádkozik, ahonnan a dédnagymamáját 79 évvel ezelőtt deportálták. Lili nénit és az unokáját az ATV-n keresztül, illetve TikTokon keresztül követjük nagyon sokan innen Bonyhádról. Érdeklődünk a téma iránt, örülünk annak, hogy hallatszik Bonyhád és a túlélők szájából a történetek, és ezt az ATV-nek köszönjük, hogy felkarolta ezt az ügyet, hogy a városnak ezt a hírét tovább vitte, és segít abban, hogy a holokauszt soha többet ne történhessen meg. A reggeli ima után felkeressük Lili fiatal korának meghatározó helyszíneit. Elsőként a Percelmór utca 32-es számot. Itt állt régen az Engelman családháza. És ott van a botlatókő, amit tavaly áprilisban raktunk le. A család egy fényképalbumot tart a kezében, amiben Lili korábbi magyarországi látogatásának fényképei sorakoznak. Nem akart visszaköltözni Bonyhádra, de párszor visszatért egy rövid sétára. Aztán megnézzük Lili szüleinek egykori textilboltját, ahol érdekes mód ma is egy méterárubolt működik. Végül pedig a vasútállomás, ahol a család felszállt a haláltáborba tartó vonatra. Linának és Dovnak egy érzelmi hullámvasút ez a 2 nap. Azokon az utakon sétálnak, ahol annó Lili is. Szomorúan látják, hogy Lili emlékéből és az egykori zsidóságból majdhogy nem semmi nem maradt Bonyhádon. Lassan indulnunk kell Budapestre, nehogy lekéssük a repülőt, de még van egy utolsó fontos helyszínünk, ahová el kell mennünk. A temetőbe, Engelman Áron sírjához. Lilinek fáj, hogy ő már soha nem láthatja az apja sírját, ezért még a kórházba kerülése előtt megkérte Dovot, ha Bonyhádon jár, menjen ki helyette is a temetőbe.
A zsidók nem virágot tesznek a szerettei sírjára, hanem köveket, azok ugyanis nem hervadnak el. Dov, I give you this stone to put it on my late father's cave. Lili az anyukám, akit nagyon-nagyon szeretünk, és nagyon vigyázunk rá, és nagyon kell vigyázni rá. És az itt már London. A kórház előtt Bélha Lili lánya vár minket. Ő fogja átadni édesanyjának Béla könyvét. Azt meséli, Lilinek nehéz napjai vannak a műtét óta. Megviselte a beavatkozás. Bár Lili nem lát, Bélha tudja, sokat fog neki jelenteni, hogy a kezében tarthatja testvére könyvét. És azt mondja, Béla könyve nem csak az ő családjuknak egy fontos erekje, hanem az egész zsidóság számára. A zsidókat főleg a judaizmusuk miatt üldözték, mert a Tórából tanultak, mert meg akarták tartani Isten törvényeit. Béla könyve megmutatja, hogy nem lehetett minket elpusztítani. Mi a jövőben is a Tórából fogunk tanulni. Ez egy szimbólum. A zsidó vallás folytonosságát fejezi ki. Mi minden héten a Tórát olvassuk a zsinagógában, és a jövőben is ezt fogjuk tenni. 6 millió ember, köztük Béla is azért halt meg, mert ebből a könyvből tanult. Mert a zsidó hagyományokat akarta továbbvinni. Őt sikerült megölni, de nem sikerült elpusztítaniuk a Tórát. És soha nem is fogják tudni, mert a Tóra örökkévaló. Itt van egy kis book. Szafta, itt a kezedben a könyv. Itt van a kezedben most. A book, ami a Bellának volt a bookja, és itt írta a nevet. Itt írta a nevet. És most ez megvan, visszajött haza. Ne viccelj. Igen. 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 Most a te kezedben volt. Ez neki volt a kezedben. Ebben tanult. Látod, ez az élet. Igen, mamki. Igen. Ám Iszrael haj. Miket nem lehet megelni. Itt van a könyv, te kezedben. Ez az levet. Ami kell, hogy jöjjön, az jön. Igen, pontosan. Az nem kérdés. Igen. Lili, csókolom, azt szeretném mondani, Magyarországon nagyon sokan szeretik Önt. Nagyon sokan szeretik Bonyhádon, és nagyon sokan küldik az üdvözletüket. És azt kívánják, hogy Lili néni gyógyuljon meg. Köszönöm szépen, az a legfontosabb. Az a legfontosabb. Ha az megvan, akkor már készen is vagyunk. És mit üzen most Magyarországnak? Legfontosabb, hogy békesség legyen már. Békesség legyen, hogy csöndben legyünk, hogy ne háborúzkodjunk, hogy nyugalommal élhessünk.
2021. októberében jártam először Lili Ebertnél Londonban. Akkor volt 97 éves, és megígértem neki, hogy bármi is történjen, mi itt leszünk majd a 100. születésnapján, és együtt fogunk ünnepelni. Most is ezt mondom, bár kórházban van, de hiszem és tudom, hogy meg fog gyógyulni. És azt is tudom, hogy ehhez kellett ez a könyv. Isten éltesse még nagyon sokáig, Lili, és találkozunk decemberben. A Heti Naplóban Berec Péter riportját látták. Lili Ebert családja nem adja fel a reményt, hogy a jövőben találnak egy fényképet Béláról, az Auschwitzban megölt 13 éves kisfiúról. Ha önök járatosak az archívumokban, Bonyhád környékén élnek, vagy van bármi ötletük, információjuk, hol lenne érdemes kutatni, akkor írjanak Berec Péter kollégánknak, ugye itt látják az e-mail címét, és ő továbbítja az Dónak és a Dédúnak, illetve az egész családnak. A család egyébként elkeseredve látta, hogy a bonyhádi zsidó temető területén több kóborkutya van, egészen pontosan 25 kóborkutya van elhelyezve. Ezt ebben a filmben direkt nem mutattuk, a világ minden részéről látogatnak ide rokonok, és elsőként az ugató kutyafalkával találkoznak. A bonyhádiak többször kaptak már ígéretet arra vonatkozólag, hogy a problémát orvosolják, de ez eddig még nem történt meg. Tehát még egyszer mondom, ez egy szent hely, egy zsidó temető, és itt van egy kutyatelep, természetesen kutyatelepre szükség van, de nem gondolom, hogy egy temető területén. Reméljük, hogy a jövőben több figyelem jut majd erre a temetőre, és rendeződik a helyzet. Üzenem ezt a városvezetésnek és a zsidó szervezeteknek.